Sziasztok! Simon János vagyok, sok szeretettel köszöntelek titeket az MKK Nice YouTube csatornáján. A mai témánk egy ilyen elgondolkodtató beszélgetés lesz a vendégemmel, akit már láthatok itt a csatornán, Glász Sándorral, alias Woodsman Hungary-vel. Méghozzá egy olyan dologról szeretnék beszélni, ami nagyon sokszor visszaköszön nekünk itt a videós berkeken belül, meg egyébként itt találkozókon belül is. Nevezetesen, hogy hát most nagyon költően felfestve új hajnal közelít, melyben van-e még egyáltalán szerepe a késeknek, főleg az ekkora késeknek. Miről is beszélgetünk? Erősödnek az erdei túrázásra vonatkozó szabályok, tűzgyújtási szabályok, ugye az erdőtulajdonosok által felemlegetett menedéképítés, fafeldolgozás, hogy beszélgessünk erről, természetes éreztékek gyűjtögetéseit, beszéltünk az erdőtörvényen belüli fatwood vagy fenyőgyanta gyűjtésekről, megjelennek ugye a hobokályhák, a kempinggázfőzők, amelyekhez szintén nem igazán kell kés, és eljutottunk arra a szintre, hogy egy normál átlag túrázáskor valóban előfordul olyan, hogy nem is igazán fogod használni a kést, de legalábbis ekkora késeket nem. És ez picit ilyen furcsa érzéseket kelt bennem. Elkezdtem nézni Sanyi a Yellowstone sorozatot, amiben ugye a Kevin Costner egy életformát próbál fenntartani ugye kint Montana hegyei között, és hát minden oldalról kicsit szorítva, kicsit támadva érzi magát, és ha hiszed, hanem valamilyen hát ilyen elérzékenyültebb pillanatomnál úgy éreztem párhuzamot ezzel kapcsolatban, hogy mi is szerintem kezd eltűnni egy ilyen fajta felhasználási mód, ami minden oldalról szorítva van. Tehát Isten igazából azt a világot éljük, ahol egyáltalán nincsen semmiféle késnek létjogosultsága. Tehát szeletelt kenyeret veszel a boltba, készételeket veszel a boltba, felszeletelik neked a húst, a felvágottat, amikor megveszed bármit. Tehát le tudsz élni egy életet késhasználat nélkül. Ott vannak az ultralight túrázók, hihetetlen teljesítménnyel, több ezer kilométert lemennek minimális cuccal, sokszor úgy, hogy még egy svájci bicska sincs náluk, 3-4 ezer kilométeren keresztül. Egyrészt azért, mert nehéz a maga 62 grammjával, másrészt azért, mert olyan ételeket fogyasztanak, olyan helyeken alszanak, ahol igazából nincsen létjogosultsága a késhasználatnak. Vannak menedékházak, bemegy, kiteríti a kis cuccát, lefekszik, alszik benne, eszi a kalóriadús magvakat, a készételeket, az energiaszeleteket, tehát késre semmiféle szüksége nincs. Ha bármi olyan történik vele menet közben, amit kés nélkül nem tud megoldani, akkor egy kiszolgáltatott helyzetbe kerül. És én nem azt mondom, hogy mindenkinek ilyen hatalmas késekkel kellene rohangálni, mint a kalandorban vagy a dzsunglesz, de a késeket nem lenne szabad kiszorítani a perifériára. Tehát mindenféleképpen kellene egy túrázónak a hátizsákba lapuljon. Ha más nem egy bicska, ha egy low budgetről beszélünk, akkor egy mora, ha egy komolyabbról, akkor bármiféle kézműves kés, de azt meg kell tanulnia használni. Azt pedig itt kint fogja tudni megtanulni használni. Azt, hogy mennyire felelősen bánunk ez közben, a tanulási folyamat közben az erdővel, a természettel, az viszont csak rajtunk múlik. És leginkább ezért vagyunk határok közé szorítva, mert van egy kis hányada ezeknek a közösségeknek, akik felelőtlenül bánnak ezekkel a dolgokkal. Maga az ember, a ma embere, az ugye eltávolodott ettől a közektől. És ebben az is benne, legalábbis az én tapasztalatom, amikor kimegyek egy sűrűben frekventált helyre, akkor ugye tömegével látom azokat az embereket, akik nem az a baj, hogy nem tudnak erdőben viselkedni, ez ugye nem okvetlenül baj, inkább azt a hiányt érzem, hogy nem is akarja megtanulni ennek az etiketnek a lényegét. És ezek a szabályozások, mert hát nem tudsz károkozás nélkül az erdőben kint lenni húzamosabb ideig. Tehát szimbiózisban tudsz lenni az erdővel, én ezt vallom, nem kell feleslegesen rombolni a környezetet, benne kell élni. Tehát nem kizsákmányolni kell az erdőt, hanem boldogulni benne. De amikor itt mérhetetlen szemeteléstől kezdve a hangoskodás és az abuzív rombolásokat tapasztal, akkor természetes, hogy az erdőtulajok és a hatóságok szigorításokba kezdnek és szabályokba kezdnek. Tehát az a fajta szabadabb élet, ami nyugaton mondjuk elfogadott akár egy kanadai vagy egy amerikai erdőben, mosolyogsz már így a sapka alatt, az itt már csak álom marad nekünk szerintem nagyon hosszú ideig, vagy talán már örökre. Elkezdett görgetni a YouTube-ot, akkor azt látod, hogy aki komoly túrázónak vallja magát, meg bushcrafternek, meg outdoor, akárkinek, meg mit tudom én, azoknál mind ott a kés, a fűrész, a balta,
Kimennek, menedéket építenek, tüzet raknak ott, ahol éppen jól esik nekik, de azt elfelejtjük, amikor nézzük őket, hogy nekik erre van lehetőségük. Tehát kint ezeknek a tartalmaknak a jó része kint készül Amerikába, Kanadába, Alaszkába, akárhol, ahol nincsenek ilyen megkötések, mint nálunk. Tehát, ha megkötéseket nézzük, akkor hivatalosan te itt egy menedéket nem építhetsz. Sőt, 2 éjszakát sem töltesz ugyanúgy. Engedély nélkül, persze. Kés az nekem valahol mindig ennek az egész tevékenységnek egy státuszszimbóluma. Tehát a cselekvőképes, a probléma megoldó, az önfenntartó embernek az egyik státuszszimbóluma. Tehát az egész tevékenység és a történelmünk, meg az evolúciónk jelentős része ezekhez az eszközökhöz köthető. Most az teljesen mindegy, hogy mekkora eszközről beszélgetünk. Szerintem legalábbis teljesen mindegy. De én biztos, hogy soha nem száműzném hátizsákból, hiszen itt kint ebben a közegben ez a mi multitoolunk, akárhogy is veszük alapul, ha megtanuljuk használni. Tehát ez egy ilyen történet, viszont én is azt veszem észre, hogy ugye az új szelek, és ezek erős szelek, Sanyi. Tehát ezek azért a mainstreamen keresztül szinte mindenhonnan fújnak, és hát rengeteg negativitást és pejoratív megközelítést is kap maga a késes közösség. Késhasználat egy olyan életforma, amit nem szabad elfelejtenünk. Tehát ez jelen van az emberiség történelmében több ezer év óta. Több százezer év óta. Kialakult egy kultúra, egy gyakorlat, amit a mai ember úgymond igazából teljesen elfelejtett, vagy úgy gondolja, hogy nincsen rá szükség, de ez a történelmünknek olyan része, amit nem szabad elfelejteni, és nem szabad a szőnyeg alá söpörni. Tehát ezt ápolni kell, gyakorolni kell, és felelősen kell vele bánni. Valamiféle csodálat, valamiféle vonzalom, az mindig megvan ezek a nagy kések irányába. Még ha nem is mindig a használati értékről beszélgetünk. Nem tudom megmondani, egyfajta klasszikus verbális pöcsméregetésről beszélgetünk, egyfajta ki nem nőtt óvodáskori alfa-hím mentalitásról beszélgetünk, de nem tudunk elmenni ezzel a kések mellett, és nem csak mi, hanem nagyon sok laikus is így van ezzel a történettel. Sokan ugye azt hiszik, hogy ha vesznek egy ekkora dögöt, akkor nyugodtan jöhet a blackout meg a világ vége, akkor ő biztonságban van. De hát ez ugyanolyan hamis illúzió. Most majdnem rosszat mondtam valakiről, de nem akarom. A mai ember az élményt keres. Mindig élményt akar, és mindig azonnal akarja. Tehát van élménylövészet, élménylovaglás, élmény tököm tudja micsoda. A lényeg mindig az élményen van, és az instant azonnaliságról. Tehát a késhasználat az nem lesz instant. Azt elvágod a kezed, egyszer, kétszer, háromszor, 32-szer. Tévutak, ami éppen jónak tűnik, de nem az. Így van. És a másik dolog meg az, hogy ahhoz, hogy te úgy használd a késedet, ahogy azt kell, és hogyha van egy olyan a kezedben, és azt mondod, hogy jön a blackout, és én meg tudom ezt azzal oldani, amit kell, ahhoz rengeteg gyakorlás kell, és irdatlan mennyiségű tudásfelhalmozás, és még több gyakorlás, meg még több tudásfelhalmozás, és erre a mai emberek többségének se ideje nincsen, se energiája nincsen, meg hát tudod, TikTok, pörgeted, meg instant jön rögtön az élmény. Hát ez nem olyan. Rengetegszer kapom meg azt a fajta kritikát, hogy teljesen felesleges ez a kés, és ekkora kés is, mert hogy egy mora, nem tehetek róla, nekem úgy látszik a mora már egy ilyen kereszt lesz egyébként. Tehát én biztos, hogy egy mora nevű tajtékló hátán fogok a pokolba kerülni, de hogy értsétek meg, srácok, hogy mindazok a pillanatok, amikor én egy késről beszélek áhítattal, átszellemüléssel, az egy természetes szeretet az én részemről ezek az eszközök felé, és egy mérhetetlen tisztelet. Nem tudom nektek átadni csak a standard dolgot, mert akkor értsétek meg, hogy értelmetlen lenne maga ez a csatorna. Értelmetlen lenne maga ez a közeg, hiszen hogy adhatnám át, hogy amikor egy ekkora késsel nagy valószínűséggel nagyjából annyira fogsz jutni, mint a zsebedbe levő zsebkéssel a legtöbb túra alkalmával. Nem erről szól. Ez nem azt jelenti, hogy ezzel a késsel, vagy egy ekkora késsel, vagy egy vastas, mekkora minden. Szóval, hogy ezekkel a késekkel nem tanulhatsz meg mindent, és nem veheted hasznát. Nem tudok elmenni az élmény mellett, amikor a vádlim ugye szétszakadt, és fönn voltunk azon a kibaszott szaros, sáros hegyen, és ha nem tudott volna feljönni, és nem sokon múlt, hogy nem tudott feljönni egy speciális mentő, nem tudsz egy opinellel vagy egy svájci bicskával hordágyat építeni magadnak és lejönni onnan.
kell a komoly eszköz, amit olyankor elő tudsz venni. És lehet, hogy 25 000-szer nem kell, de egyszer nagyon kellene éppen akkor, amikor. És nem csak az eszköz kell, ahogy a Sanyi mondta az előbb, hanem a tudás is hozzá. És nem csak az eszközhöz való tudás kell, hanem ezt is tőled hallottam, bocs, hogy így nyúlom, hanem ezt behelyezni abba a közegbe, ahol éppen vagy. És ez a csatorna nem fogja ezt neked mind megmutatni egy videóban sem, de nyit neked ajtót, rengeteg számos ajtót, amin keresztül te elkezdheted megvalósítani önmagad úgymond a késekkel, ha érzel erre affinitást magadban. Én ezt látom, én ebben látom az egyetlen kiutat most egyébként, Sanyi. Ez az egyetlen út, amerre el lehet indulni, ha késekkel foglalkozol. Természetesen fogunk mással is, low budgettel foglalkozni, meg egyéb hasonló dolgokkal, meg outdoor élménybeszámolókkal, de nekünk a kés az első. Legalábbis nekem, az MKK-nak a kés az első. Én nagyon szépen köszönöm, hogy végignéztétek. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor jöhet a like, ne felejtsetek el feliratkozni, illetve kérlek titeket, hiszen néztek, és rengeteg, nagyon sokatoknak véleménye van, konkrét vélemény. Pöttyögjétek meg azt a gombot, és írjátok le a gondolatokat, mert tényleg kíváncsi vagyok rá, hogy ti hogy vélekedtek erről a dologról. Nem csak az észszerűség mentén, az érzéseitekre vagyok ezzel a témával kapcsolatban kíváncsi. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk nem sokára, sziasztok! Sziasztok!